So, welcome. Hello. Really multinational. Hi. Hi. Andy, would you like to translate and say hello? Oh, sorry. I've never done this kind of. What should I translate? Sziasztok. Nagyon nemzetközi. Hello, hello, hello. Cool. Zsofi, te köszönöm. Okay. So, Miss Zsofi, you have a question. So, who starts? Should I start or Greg or Zsofi? You want to make me co-host now to observe and let people? Yep. Okay, so I have so many questions. Nagyon sok kérdésem van. Again. The first one is, what is anger actually? Az első az, hogy valójában mi is a harag. And what is behind and beyond it? És mi van mögött, és mi van azon túl? Good question, really. What is anger? Nagyon jó kérdés, tényleg. Mi a harag? So, what happens when you feel angry? What is that? Mi történik, amikor dühösnek érzed magad? Mi ez? I feel very powerful. There's an Nagyon energy that comes up. erősnek érzem magam, tehát feljön egy energia. I feel that I can do anything, like really anything that I want. Yep. Cool. So, what is anger? It's more like potency. Yeah. Andy is freezing. Olyasmi, mint a potenciál. I'm freezing. Olyasmi, mint a potenciál. Most jó vagyok? Most igen. És megint elfogytál. Christina, did you get all that? Netemet. Mindegy. Kinek, hogy le fog dobni. Hát ha ledob, akkor majd mondom magyarul is, és visszajössz. Okay, so what is anger? Jó, próbálok. And what are we creating now? Well, for me, the expression of anger is a level of potency. We've lost Andy. I'm not sure. Yes, she's still here. Itt vagyok. Most jó vagyok? Sorry. That's okay. Can you repeat, Greg? So for me, anger is a level of potency. Tehát számomra a harag egy bizonyos szintű potenciál. And really, it comes out explosively because we've been taught to suppress it. Nagyon, tehát azt tanultuk, hogy el kell nyomnunk ezt az energiát. Because we've been taught to control it. Mert azt tanultották nekünk, hogy kontrollálnunk kell. Because we've been taught that it's wrong, it's bad, it's evil. Illetve természetesen azt is tanultuk, hogy ez nagyon helytelen, nagyon rossz és nagyon gonosz dolog. But what if that's not true? De mi van akkor, ha ez nem igaz? I mean, really, what causes us to get angry? Tényleg gondoljatok bele, hogy mi az, ami valójában dühössé tesz. So let's go beyond the emotion that we express to the triggers and the causes. Menjünk túl az érzelmen, amit kifejezünk, amikor benyomódnak a gombjaink. So really, when you really look at it, when do you get the most angry? When do you feel this energy rise in you?
Ha tényleg ránézel, akkor mikor érzed ezt a dühöt, ezt a haragot, mikor kezd el ez az energia benned így feljönni? For me, it's when somebody lies to me, Számomra ez akkor történik, ha valaki hazudik nekem, when somebody's using that lie to make me wrong, és arra használja ezt a hazugságot, hogy rosszat tegyem, or to try and manipulate me. vagy próbál manipulálni a hazugság által. Then it gets really ugly. És ez nagyon szörnyű ilyenkor. But it's really interesting. I'm learning to actually moderate and change that because I'm starting to see that trigger. De ez nagyon érdekes, mert elkezdtem megtanulni, vagy tanulom ezt folyamatosan, hogy ezt megváltoztassam és átalakítsam, mert hogy éber lettem ezekre a nyomógombokra. Because really, for me, there's other things that we have to go back. Hát ahhoz, hogy lássuk ezeket a dolgokat, vissza kell kicsit mennünk. You have to go back to your childhood. Vissza kell mennünk, vagy vissza kell menned a gyerekkorodba. How many times did you feel like you're being lied to by your parents or other adults? Hányszor érezted azt, hogy hazudtak neked a szüleid, vagy más felnőttek? How many times were you disempowered? Hányszor erőtlenítettek el mások? Unkindly and unfeeling. Hogy is mondjam ezt? Nem túl kedvesen? So, you know what happens when and as a child, it's not a good thing to express to somebody, you fucking lied to me, I'm really angry now. Az történik, hogy ugye gyerekként nem megengedett, nem helyes dolog kifejezni azt valaki felé, hogy baszta meg, te hazudsz nekem. És I know mégis vagyok. I know for me in my childhood, that was not a good choice. Tehát az én gyerekkoromban legalábbis ez nem volt jó választás. So how many times have we bottled that down? Tehát hányszor történt az, hogy ezt a haragot úgymond elnyomtuk, lenyeltük? How many times have we in our lives, even as we've grown up, still bottled that down, suppressed it because it's still not safe or appropriate to say that pissed me off. És hányszor tettük ezt egész életünkben, meg azután is, hogy felnőttünk, és elnyomtuk ezt az energiát, mert hogy nem helyes ezt kifejezni, azt, hogy ki vagyunk akadva. How many times do we suppress it because we're trying to keep a relationship together, for God's sake? Hányszor nyomjuk el például azért, mert fenn akarunk tartani egy kapcsolatot? See, there's a problem with that. Van ezzel egy probléma. When you suppress something, what do? Sorry. Ha elnyomsz valamit, akkor mit csinálsz? You push it down. Ugye? Csak, hogy mondják ezt magyarul, nem tudom. Lenyomod. Lenyomod, igen, lenyomod folyamatosan. We become walking volcanoes. És ilyen sétáló vulkánnál válsz ezáltal. And then one day somebody just goes, És egy nap valaki jön, és csak így ting! and we go, boom, and we explode. And Elrobbanunk. we go, rah, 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 rah. But in our minds we go, what the fuck? What am I doing? Oh my God. És akkor kiakadunk, úgy, ahogy Greg mutatta, és akkor mi se értjük, hogy mi a fasz, mi történik, mit csinálok. And later if you stop and you look back, you realize that most of that anger that was expressed De hogyha megállsz egy kicsit, és visszatekintesz, akkor a legtöbb harag, amit kifejezel ilyenkor, is really old shit. tényleg régi szar. Capish? Good news! Jó hír! Oh my gosh! This is Can I this, ask a question to that?
if you like. I like. I realized that behind my anger, there often is a hidden fear. So that the fear is okay. That the fear is covered by the anger. Tehát Renate észrevette, hogy a harag mögött sokszor félelem van valójában, de a harag eltakarja azt a félelmet. Yeah. And only if the anger is gone, I can look at the fear behind it. És csak akkor tud ránézni a mögötte levő félelemre, hogyha ott van, ha elmúlt a harag idő. And sometimes the anger's got to come up to make you look at that fear. Yeah. Oh my gosh! És néha azért jön fel ez a harag, ez a dű, hogy ránézhessen a félelemre. Yeah. I was aware of that during the last days, yeah. Éber voltam erre az utóbbi pár napban. Can I also ask? Én is kérdezhetek? No? Sorry, Zsofi! Oh, Miss Hitler! Actually, my question is about fear, so I don't know if it's appropriate. So az én kérdésem az a félelemről szól, nem tudom, hogy ez megfelelő, helyes, megfelelő. That's good. Yeah, so is actually what is fear about? Is it because I know that somehow it's a lie or it's an awareness, blah, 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 blah. But when it seems so real sometimes, and even also I can really shake in my body and feel this kind of PTSD or something. So, oh yes, so what's that actually? I translate it. Szóval, hogy tudom, hogy a félelem az nem valós, meg hogy éberség, meg stb. Hazugság, de hogy nagyon sokszor nagyon valósnak tűnik, és sokszor a testemben is érzem ezt az egész remegést, meg ilyen PTSD, posztraumás stressz szindróma-szerű tünetek, hogy ilyenkor így mi van. So PTSD, post-traumatic stress syndrome, yeah? Yeah. PTSD, posztraumás stressz szindróma. What are you fearing? When you're in post-traumatic, what are you fearing? Vagy amikor posztraumás, amikor ez a tünetem, amitől félek. You're fearing the repeat of the trauma. Tehát attól félsz, hogy újra megtörténik az a trauma. You're fearing the repeat of the disempowerment, especially for, if it happened as a child. Tehát attól félsz, hogy újra elerőtlenítenek, ami gyerekként történt veled. For me, something I found about guys. Valamire rájöttem a férfiakkal kapcsolatban. So I worked as a security in New Zealand and Australia for a while. You worked? As security, like the man that stands at the door of the pubs. Tehát Ausztráliában, meg Új-Zélandon egy darabig ilyen biztonsági őrként dolgozott. And most guys got angry because they were scared. És a legtöbb fickó dühös lett, mert hogy you were scared. No, I never got scared. No. They were scared. They were scared, so they would get angry. Tehát féltek tőle, és ezért a legtöbb fickó dühös lett. And they would use anger and aggression to cover their fear. És a haragot, dühöt és az agressziót használtak arra, hogy elfedjék a félelmüket. But it's the same thing. It still goes back to their childhood. De itt ugyanerről van szó, tehát ez is az ő gyerekkorukról szól. So, for me, the anger that we have and that we fear, Tehát számomra a harag, a dű, vagy a félelem, amit érzünk. For many years of my life, I totally feared my anger. Sok éven át féltem a saját haragomtól. Totally. Because I knew how angry
I could get. Mert tudtam, hogy milyen dühös tudok lenni, vagy milyen dühössé tudok válni. And I knew how strong I am. És tudtam, hogy milyen erős vagyok. I knew what I could do with that anger. És tudtam, hogy mire vagyok képes ezáltal a harag által. And so I feared me. Szóval saját magamtól féltem. And I feared what I could become with that anger. És attól féltem, hogy mivé válhatok ezzel a haraggal. But in the process of that fear and control, guess what happened? De ez alatt a félelem, tehát amíg ott van a félelem, és amíg kontrolláljuk ezt az egészet, képzeljétek el, hogy mi történik. That anger was always just below the surface, ready to explode. Vagy mi történt, tehát hogy ez a harag ott volt a felszín alatt, pont a felszín alatt, és készen állt arra, hogy felrobbanjon. And when it did explode, És amikor felrobbant, it wasn't pretty. az nem volt annyira kellemes. It wasn't until I let go the fear of me Tehát amíg nem engedtem el a félelmet önmagamtól, that I was able to let go the anger. illetve amikor képes voltam elengedni, bocsánat, a félelmet önmagamtól, akkor tudtam elengedni ezt a dühöt és a haragot. And then letting go that anger, I mean, I still get really grumpy and I can get really angry. I can get really ugly, so I can really get ugly. És ha elengedtem ezt a haragot, azóta mondjuk ugyanúgy tudok ilyen nyugos lenni, meg tudok dühös lenni, meg tudok nagyon csúnya lenni. Really. But usually it's a way for me to stop the situation so that then I can walk away. De az változott meg, hogy le tudom állítani ezeket a helyzeteket, és csak el tudok sétálni. And if you walk away, it's not suppressing anymore. No, because I'm expressing it as I'm walking away. I see what happens is we bottle it down, we shut up, we jam up tight, and we walk away. Not me. So you don't do that anymore. No, I tell the person that's pissed me off, you just fucking pissed me off. I'm so angry. I have to walk away before I hurt somebody, myself. Tehát már nem akad ki ilyen dühösen, ahogy mutatta, hanem megmondja az illetőnek, hogy most nagyon feldűjtettél, kiakadtam, és most el kell sétálnia, tehát hogy ne bántson valakit, főleg elsősorban magát. I walk away before I hurt me or say something that will upset the other person. Tehát azelőtt áll tovább, hogy magát bántaná, vagy valami olyat mond a másiknak, ami őt neki lenne bántom. When I'm calm and cool down and thought about it and worked it out, cool. I can either look at the trigger and go, okay, that was in my past. I can let that go now. És amikor nyugalomban van, akkor rá tud nézni erre a nyomógombra, és arra is, hogy ez a múltja, és akkor most már rá tudja engedni. Or I can really look at something else about it and let that go. Vagy ránézhetek valami másra ezáltal, és azt tudom elengedni ilyenkor. And how can you let this go? Like you said, you walk away, but what do you do? És hogy tudod elengedni? Mert hogy azt mondtad, hogy tovább állsz, de valójában mit csinálsz? I walk. Sorry. Literally, I go for a walk. Actually. Elsétálok. Szó szerint. Or I mean, I watch people that would just get drunk and that doesn't solve anything. Can you repeat? I've watched people try and get drunk to just... Vagy csak nézi, hogy az emberek próbálják leírni magukat. But what if you don't have to let go the anger. You have to let go
that you want something, no? Or what's The emotions, I think, Yeah. right? Tehát, hogy nem a dühöt kell elengedned, hanem azt, hogy akarsz valamit, tehát az akarást, vagy az Zsófi ezt mondja, az érzelmet. I tend to use that energy of that emotion to do something creative. Aha, tehát, Yeah, this is hogy, my next question. So. hogy ő arra használja ezt az energiát, hogy valami kreatívat hozzon létre, és Zsófi mondta, hogy ez annak következő kérdése. Yes, Claudia. So the first thing is when you realize you get so angry that you can't control it. Az első dolog az, hogy vagy rájössz arra, leszel arra, hogy annyira dühös leszel, hogy nem tudod kontrollálni. That you do something physically to get rid of that outrage that is blocking you from everything else. Fizikálisan csinálsz valamit, hogy elengedd ezt a túlzott energiát, ami mindenben megállít. So that you can think again. Hogy újra tudjál gondolkodni. For me, like this is why I walk. I go for a walk to cool down, to clear my mind, to find that inner stillness again. Ezért van, hogy én elmegyek sétálni, hogy újra lecsitítsam az elmémet, megnyugodjak, és újra tudjak jelen lenni. I tried getting drunk. I drank a half a bottle of whiskey one night and nothing happened. I was so pissed off with myself. Nothing happened. Próbáltam leinni magam, megittam egy éjjel egy fél üveg viszkit, és próbáltam. My body said, fuck you, that's not gonna happen. De a teste azt mondta, hogy bazd meg, ez nem fog megtörténni, tehát reggelre ugyanúgy ki volt magára akadva. Believe me, I really tried. It was like tok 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 tok. Tehát tényleg megpróbáltam. I guess you are the only one. Szerintem te vagy az egyetlen. And I sat there and went, that didn't work. Oh my God. So, but you see, anger is an interesting energy. De a harag egy érdekes energia. The energy behind anger is that suppressed potency. Valójában az van mögötte, hogy elnyomjuk a potenciált. So once we get rid of the thoughts of, I've got to destroy something. Tehát ha eljutunk oda, hogy megszabadulunk azoktól a gondolatoktól, hogy valamit el kell pusztítsak. You know? Hulk, break, smash, destroy. Ezt most nem tolmácsolom. I don't translate it. What we can use that energy then to create something in a constructive way. Tehát használjuk ezt az energiát arra, hogy létrehozzunk valamit építő módon. Even though it's just energetically. Akkor is, ha ez csak energetikailag történik. And then what happens is you start to see these triggers and you can actually start to work with those triggers and let those triggers go before they become destructive for you. És ugye elkezdhetsz ránézni ezekre a nyomógombokra, és elkezdhetsz velük dolgozni, még azelőtt érdemes, mielőtt elkezdenek ezek pusztító hatással lenni számodra. Don't get me wrong, I'm not perfect. I still get really fucking mad with people. Ne értsetek félre, én sem vagyok tökéletes, még mindig kibaszottul ki tudok akadni emberekre. Really? I don't put my head through walls and I don't put my fist through walls anymore, but I can still get really angry. Tehát már nem verem a fejem a falba, de még így is nagyon dühös tudok lenni. But now when I see the triggers, I know to walk away before I get to that point of no return. De most már, ha látom a nyomógombokat, akkor elsétálok azelőtt, hogy eljutnék arra a pontra, honnan nincs visszaút. See, I tried from the time I was 14 and a half years old till probably in my 30s to not get angry. Tehát egészen 14-14 és fél éves koromtól egészen 30-as évig próbálkoztam vele, hogy elnyomjam a haragomat, vagy hogy ne legyek haragos, dühös.
But the trouble with that is then they would explode out and I would hurt people. De ezzel ugye az volt a baj, hogy ha az felrobban, akkor bántottam volna embereket. Usually a guy, nobody else. I didn't hurt ladies or anything like that. Vagy hát bántott embereket, bocsánat, de általában férfiakat, tehát hölgyeket nem. Well, I break things. But, you know, anger is such an interesting thing because really, when you really look at where that anger comes from, it comes from our own disempowerment from childhood and beyond. Tehát ez nagyon érdekes energia a harag, mert ha tényleg ránézünk, akkor ez a gyerekkorunkból jön, azokból az időkből, amikor elerőtlenítettek minket, és még azon is túlról. The inability that we had as young people to not be allowed to speak our truth. Tehát, hogy fiatalként nem volt számunkra lehetséges az, hogy kifejezzük mindazt, ami számunkra igaz. And that sense of hopelessness that, but you see, És ez a reménytelenség fordult át ebbe az energiába. but the problem is, as adults, Can you repeat? the problem is that as adults, Tehát az a probléma, hogy felnőttként we're told we have power, but we're not allowed to use it. azt tanultuk, hogy van erőnk, de nem megengedett azt használnunk. We're told that as adults, it's inappropriate to be aggressive or angry or loud or Azt tanultuk, hogy helytelen és nem megfelelő mérgesnek lenni, vagy hangosnak lenni, vagy dühösnek lenni, vagy agresszívnek lenni. so instead we're stuck with this energy again of disempowerment. Tehát amikor újra beragadunk ennek az elerőtlenítésnek az energiájába, And we've bolted down all these little hurts. és ezeket az apró fájdalmakat elnyomjuk. You know, the ocean's made up of drops of water. Tehát ugye az óceán is vízcseppekből áll. So when we start bottling all these little hurts, we That's create what you an have. ocean inside us that's going to explode. Aha, tehát hogy ezek az apró kis fájdalomcseppek, azok bennünk is egy óceánnál válnak, és ez képes kitörni egy idő után. What would happen if we learned to say, that really hurt me, that pissed me off, I'm upset because of this, Mi történne, hogyha tényleg megtanulnánk azt, hogy megmondhatjuk, kimondhatjuk, hogy ez most nagyon fájt nekem, ez most nagyon kiakasztott. you disempowered me, I felt disempowered, and I felt devalued. És úgy éreztem, hogy elerőtlenítettél, vagy hogy elértéktelenítettél. What happens then is it's an amazing thing. Because you've expressed it, Az, ami történik, az így igazán lenyűgöző dolog ilyenkor, mert ha kifejezed, and there's nothing left to hold on to. és semmit nem kell ugye magadban tartanod. If you're still angry after that, it's a choice where you've decided you want to be angry. Ha ezután még mindig dühös vagy, az már a te választásod, mert azt választod, vagy úgy döntesz, hogy mérges leszel. But when you look at it, it's not real anymore. It's just a choice. De ha ránézünk, akkor ez már nem valós, ez csak egy választás. And is it the same with fear? Ugyanez a helyzet a félelemmel? Yeah. Look what happens when you step through something you fear. Nézd rá, hogy mi történik, ha tovább lépsz valamin, amitől félsz. The first time you go on a roller coaster, second time, so oh yeah, okay. Például, hogy amikor először mész a 100 hullámvasútra, akkor aztán másodjára már... The first time I went swimming where I couldn't see the bottom of the ocean. First time? I went swimming and couldn't see the bottom of the amikor ocean. először úsztam az óceánban, akkor ugye nem láttam az alját. And my friend said, just relax, what happens? És a barátaim azt mondták, csak Are you going to fall lazíts. down there or are you going to float? Mi történhet? Vagy mi ez?
elmerülsz, vagy fennmaradsz? Well, in my case, I fell because I just sank like a stone. But that's another story. You fell? Where? In the ocean. I In the- sink like a stone when I was younger in the ocean. Azt mondja, hogy én speciál elmerültem, mint egy kő, de ez egy másik történet, mikor fiatal voltam. So, yeah, I learned to respect water. Szóval megtanultam tisztelni a vizet. So, really, when we have these emotions like anger that come up, De tényleg, amikor ilyen érzelmeink vannak, mint a dű és a harag, és feljönnek ezek, for me, it's actually okay to express it. amit én teszek vele, az valójában az, hogy kifejezem. As long as you're only expressing the anger of that moment, not the last 15, 20, 30 years. És akkor így annak a pillanatnak a pillanat által okozott haragot, dühöt fejezem ki, és nem az elmúlt 15-20 év haragját. And then when you've expressed it, you've let it go. És ahogy kifejezed, úgy el is engeded valójában. And should you always express it to the person who was engaged in the situation? És mindig az illetőnek kell kifejezned, aki benne volt veled a helyzetben? Sometimes, frankly, if you don't want them to repeat it, yes. If you don't want them? If you don't want them to repeat the process. Tehát néha érdemes, főleg ha nem akarod, hogy ezt újra megtegyék veled. But when you express it, it's not you did this, this. What you're expressing is, I felt this way. I felt disempowered. I felt. De nem úgy fejezed ki, azt mondja, hogy ezt meg ezt csináltad velem, hanem csak elmondod neki, hogy úgy éreztem, hogy elerőtlenítesz, ezt és ezt éreztem. Tehát elmondod, hogy mit érzel, hogy mit okozott neked ez az egész. Because when you go, you, they just go, what's up? I'm not listening. Igen, mert ahogy támadásban mész, rögtön felhúzzák a falaikat. And then you also own how you felt. You actually own your responses. Can you repeat? When you say it from the space of I felt this way, you own your response. You own your feelings. You own how you responded. Kicsit kisültem. Szóval, hogy amikor kifejezed ezt, akkor valójában az történik, hogy a saját ura vagy a saját válaszaidnak, a reakcióidnak, és azt, hogy hogyan reagálsz a helyzetben. Tehát tudod irányítani. Wow. And what if you fear of making mistakes? Judging yourself. Mi van akkor You get angry because of you are just in fear. What is that? Sorry. Or Zsofi, you can translate yourself. Tehát mi van akkor, hogyha félünk attól, hogy valamit elrontunk, és hogy feljön a harag, de hogy igazából attól való félelem van mögött, hogy valamit rosszul csinálunk. És hogy mi ez igazából? It's based on judgments. Look. Whose? What's the others? Tehát, hogy ítéleteken alapszik, és általában mások ítéletein. És mikortól? Did you ask from when? Aha, tehát, hogy mikor ítéltek ezek? When did you learn you have to get it right, and you have to do it well, and you have to. Mikor tanultad, hogy jól kell csinálnod, és így kell csinálnod, meg úgy kell csinálnod? Hát a gyerekkorodban. And what can we do with that? With the fear? És mit tettünk ezzel a félelemmel? You hate me. What? You hate me. You will hate me. Hate me. Ja, hogy utálni fogsz, jó. Igen, mindjárt mond valamit, ami nem fog tetszeni. What would happen if you chose to let go the story of your past?
Mi történne, elengednéd a múltat történetét? It would be so boring. Nagyon uncsi lenne. Absolutely, because then you wouldn't have anything to call Greg and say, "Oh my God!" Igen, mert akkor nem lenne miért hívnod a Greget, hogy jó, or anybody else. Anybody. I mean, you could call No, Eve. but Eve's it's really there, has a crazy. wonderful listening ear. Yeah, but it's really crazy. Today I actually realized that how much I have learned to connect through fear. Tehát ma jöttem rá, hogy mennyire tanultam azt, hogy a félelmen keresztül kapcsolódjak. It's crazy. And through judgment as well. Yeah. I mean, how many people connect through anger? Igen, és például hányan kapcsolódnak a Look at the dühöngő American keresztül. elections. Nézzétek meg az amerikai választásokat. Americans are angry all the time, and many Europeans are too. They're angry because they're disempowered. Az amerikaiak folyamatosan mérgesek, és nagyon sok európai is, mert állandóan elerőtlenítik őket. So what do? They give themselves a focus to focus their anger on. És akkor így, tehát hogy adnak maguknak valamit, amire fókuszálhatnak, és így a haragukra fókuszálnak. And they gather around that focus. They? Yeah, they gather around. Like, let's storm the White House. Whoa! Let's kill Muslims. Whoa! I hate Hungarian. Whoa! You know? Na jó, és akkor mindent arra használnak, hogy dühösek lehessenek, hogy nyírjuk ki a muszlimokat, nyírjuk ki a magyarokat. That's all of this. This is what people, there's a seething anger of disempowerment right throughout the world. Tehát, hogy ez itt van az egész világon, ez a fajta elerőtlenítés a dühön keresztül. Men since World War II have been disempowered, or so they think. What was the first part? Men since World War II have been disempowered, or so they think. Aha, tehát hogy a férfiakat a második világháború óta elerőtlenítették. And so they have this seething anger, but they don't know where it's from. So what happens? És ott van ugye ez az elrejtett, elnyomott harag, de és nem tudják, hogy mi történik. They express that anger by dominating adults, children, women, other men. Tudják, vagy nem tudják, hogy honnan van ez, és az történik, hogy így dominálni akarnak mindenhol. Tehát dominánsok akarnak lenni a nőkkel, a gyerekekkel, meg mindenhol. Anger, for me, it's really the expression of disempowerment. Tehát számomra a harag az tényleg az elerőtlenítés kifejezése. Sometimes that disempowerment comes, from fear, but also from fear of losing control. Absolutely. Tehát néha ez az elerőtlenítés a félelemből is jön, de abból is, hogy attól félünk, hogy nem tudunk, hogy elveszítjük a kontrollt. And that often, or I see it often, is when people lose control of other people. És gyakran, amit én látok, hogyha az emberek nem tudnak másokat kontrollálni, yes, they feel disempowered. Akkor elerőtlenítve érzik magukat. And get angry. Mérgesek lesznek, dühösek lesznek. And express it. És kifejezik. But what behind is, de ami mögötte van, I'm losing control and you're not doing what I want. Ez valójában van arról szól, hogy elveszítem a kontrollt, és neked fogalmat sincs, hogy mit csinálsz. And that is a totally different background. És ez egy teljesen másfajta háttér. As I see. Yeah, ahogy én látom. It's still expressed from fear. Yeah. And there's still that sense of disempowerment where people have to feel powerful by dominating others and by controlling others. Yeah, making other people small. Igen, tehát hogy ez arról szól, hogy az emberek azt akarják, hogy úgy érezzék magukat, hogy dominálnak mások felett, hogy kontrollálhassanak másokat, hogy ők érezzék magukat erősnek.
I mean, how many times have you had partners that have dominated you and then tried to make you feel small so that they can control you to allow themselves to feel in control? Hányszor volt olyan partneretek, akik próbáltak kontrollálni titeket, és elerőtleníteni titeket, hogy ők érezzék azt, hogy ők irányítanak, és ti vagytok a kisebbek. Never ever. Soha. Yeah, it's also the other way around. How many times did I try to control someone because I was in fear of losing them? Yeah, absolutely. Igen, és hányszor próbáltam én kontrollálni valakit, mert attól féltem, hogy elveszítem. I mean, I've been accused of not caring because I just didn't try to stop something. Ezt most nem értettem, te értetted, Zsofi? Can you repeat it? I mean, I've been accused of not caring because I didn't try to stop something. Tehát, hogy ezt megvádolták azzal, hogy nem törődő, azért, mert nem próbált meg leállítani valamit. Probably don't care. Bad boy. Biztos nem. Vagy lehet, hogy nem foglalkozom vele, rossz fiú vagyok. Is Zsofi in France again? Oh my God. So, but yeah, so it's like, for me, this is what anger really is about. Számomra tényleg erről szól a harag. Vagy ez a harag. Okay, so anger is, if it's hidden potency, what can we do to use it instead of going into reaction? Like, how can we step into our potency? How can we use this energy? Hát hogyan használhatjuk ezt az energiát arra, hogy belépjünk a potenciálunkba, és az előnyünkre hogyan használhatjuk? I guess the first thing you'd have to do, for me, is stop and go, what is this? Az első, amit én gondolok, hogy érdemes, az az, hogy megállsz, és azt mondod, hogy oké, mi ez? Okay, so I'm feeling disempowered, or somebody's lying to me, which is disempowerment, or somebody's trying to control me, which is disempowerment. Tehát, hogyha valaki próbál elerőtleníteni, vagy próbál kontrollálni, ami elerőtlenítés. So what can I do with this emotion and this energy to create something so that I actually outcreate or overcome this? Tehát, hogy használtam ezt az energiát arra, hogy túlteremtsem ezt, vagy túllépjek rajta. And then once you are asking that question, what happens is you start to look at other ways to focus that energy on something else that becomes creative. És ha elkezded azt ilyenkor, hogy felteszed ezt a kérdést, akkor elkezdesz tudni más dolgokra, más energiára fókuszálni, vagy hogy valami más teremts. So I'll give you an example. Adok egy példát. For a long time I was constantly being disempowered. Sokáig folyamatosan elerőtlenítettek. Made less than. I'm just a stupid Maori. Hogy állandóan azt hallgattam, hogy csak egy hülye idióta vagyok. I'm just a stupid boy from New Zealand. Csak egy hülye fickó vagyok Új-Zélandról. Egy hülye maori. So I can either use that energy and just crash down. Tehát használtam ezt az energiát arra, hogy elnyomom, és akkor egyre rosszabb lesz. Which is what I started to do. I started to create death. You started to create with it? Death. Death! Oké, tehát az én esetemben az történt, hogy elkezdtem halált teremteni vele. Nice Kind choice. of worked. Yeah, kind of worked, but it didn't work. Valamennyire működött, de igazából nem működött. And then once I realized that, okay, that's not going to work, then what can I do? És aztán, amikor rájöttem, hogy ez nem fog működni, akkor feltettem a kérdést, hogy oké, akkor most? I use that energy to recreate my life.
És elkezdtem azt az energiát arra használni, hogy újra teremtettem az életemet. To, in essence, recreate my body. Először is újra teremtettem a testemet. And then recreate my reality. Aztán az egész valóságomat újra teremtettem. And I'm still recreating it. És még mindig újra teremtem folyamatosan. And I'm way beyond what I thought was possible for this reality. És ez sokkal túl van azon, ami a valóság szerint lehetséges lenne. I walked 100 kilometers in 4 days. 100 kilométert sétáltam 4 nap alatt. That's not bad for a boy that was told never to try to walk. What? That's not bad for a boy that was told not to try and walk. Ja, ez nem rossz egy olyan fickótól, akinek azt mondták, hogy soha ne próbáljon meg ennyit menni. Menni egyáltalán, járni. Ja, egyáltalán. Bocsi, köszi. So, you know, what are you willing to do with that energy? I mean, anger, joyfulness, all of these things, it's just energy. Tehát az a kérdés, hogy mit vagy hajlandó teremteni, vagy kezdeni ezzel az energiával, tehát, hogy maga a dű, a harag, de maga az öröm, teliség, az is mind csak energia. What you do with it is your choice. Az, hogy te mit kezdesz vele, az a te választásod. I mean, you can use joy to destroy your life. Használhatod az örömet arra is, hogy elpusztítsd az életedet. You know, you can use that emotion of searching for joy and fun and happiness and destroy your whole life. Tehát azt az energiát, hogy mindig a boldogságot, az örömöt keresed, azt is használhatod arra, hogy elpusztítsd az életedet. Because you're using it in a self-destructive way. Mert hogy önpusztító módon használod ezt ilyenkor. You can use anger to destroy your life and everybody else's around you. És használhatod az a haragot is arra, hogy elpusztítsd az életedet, és mindenkit körülötted, magad körül. Or Vagy you can use that to create something positive. Like, fuck you, I'm going to walk. használhatod arra, hogy valami nagyszerűt vagy pozitívat hoz létre, mint például én, hogy bazd meg, én menni fogok. I'm going to talk normal one day. És beszélni fogok, és majd egy nap már... No, I wanna talk no more. You Normal. said... Normal! Normálisan fog Normal. beszélni. Normal! You! Yeah. És majd egy nap rendesen fogok tudni beszélni. Yeah. So, yeah, does that help? Ez No? segített? Make sense? Van értelme? Nem? Yes. Zsófi, yours? I mean, I'm not 100% satisfied it, but yeah, Nem good. vagyok teljesen elégedett. I think if I can add, it's good to know it here, but actually you somehow have to practice these things. Tehát, hogy itt könnyű tudni, de valahogy gyakorolni kell ezeket a dolgokat. It Maybe comes- I was waiting for the magic pill that if I take it, it's gonna change my whole life easily. The red pill or the blue pill? De Zsófi lehet, hogy várta a varázspirulát, amit ha bevesz, akkor megoldódik az Aren't élete. all hoping for that pill? Lehet, mindannyian várjuk a piros vagy a kék pirulát. Or a magic wand. Vagy a Yeah, varázs. but you realize that it comes down to choice. Igen, de aztán rájöhetsz, hogy a választásról szól az egész. What you choose. Mit választasz? I know! Change channel, Andrea! My favorite sentence! Kedvenc mondatom! Válts csatornát! Amikor mindig ezt mondtam. Change channel. I have one more question. Van So, még egy kérdésem. how can
haka help us to step into our potential? Hogy mi segíthet? Nem értettem. Haka. Ja, haka, hogy segíthet, hogy belépjünk a potenciálunkba. It can't. Nem tud. Haka, the energy of haka Az energia, vagy a haka energiája, bocsánat. Az energia hakája. Majdnem azt mondtam. is all about the willingness to express the potency that you hold within you. Arról szól valójában, hogy hajlandó vagy kifejezni azt a potenciált, ami ott van benned. Pure and simple. Egyszerű példa. So, I mean, in New Zealand, we do haka before a sports game. Új-Zélandon mi az? Sport események előtt hakáznak, vagy egy harc előtt. We do a haka to celebrate somebody's wedding, Vagy hogy ünnepeljük azt, hogy valaki győzött. somebody's graduation at university. Ja, wedding. Winninget értettem. Wedding. Oké. Okay. Házasság. Yeah, I got it. Vagy ha valaki egyetemre megy. So, you know, we do all of this, but really, when you get rid of the words, Megszabadulunk a szavaktól, you get rid of the actions. akkor a tettektől is, You get rid of the ugly faces. vagy a reakcióktól, és a ugly faces, csúnya arcoktól. Akkor mi marad? What's left is the expression of whatever the emotion is that you're trying to express, but in a very potent way. Tehát akkor csak az marad, hogy kifejezd azt az érzelmet, ami ott van, de egy nagyon potens módon. Whether that's the emotion of outrage and anger, Ez mikor például itt van az a dűnek, a haragnak tehát amikor ezt érzed, az az érzelem jön fel. or the energy of absolute joy and gratitude. Vagy a teljes hála és öröm energiája. And they're quite palpably different. And yet you're doing the same actions, doing the same words, blah, blah, blah. És ezek valószínűleg teljesen különbözőek. És hogy micsoda, hogy nem ugyanazokat a szavakat használod? Hogy különböző dolog jön fel, tehát hogy más van mögötte, ha bár ugyanazokat a szavakat használ, és ugyanazt csinál, Ja, ugyanazokat használ. De hogy teljesen más jön fel. Más az energia. So what the haka class does is actually invites you to be willing to connect with that potency that we all bury within us. Tehát a haka kurzus arra invitál valójában, hogy hajlandó legyél ezzel a potenciállal kapcsolódni, amit ott eltemettél magadban. The potency that we're all born with. Azzal a potenciállal, amivel valójában mindannyian születtünk. But we bury and hide so we can be acceptable and accepted in society. De elrejtettük, eltemettük, hogy elfogadhatóak legyünk ebben a társadalomban. And it really shows you that you can be all energies. És ez is tényleg megmutatja, hogy minden energia lehetsz. Doesn't mean you have to be them all the time. Ez nem azt jelenti, hogy minden energiaként kell létezned. But it allows you to pull on those energies when required. De lehetővé teszi, hogy behúzd ezeket az energiákat, amikor éppen arra van szükség. It means that you can be the warrior instantly. Tehát lehetsz azonnal a harcos. Or you can be that nurturing healer Vagy instantly. lehetsz a tápláló, gyógyító azonnal. With the same level of potency. Ugyanolyan potenciállal. Oh, wow. Thank you. Welcome. That's really that's the only reason I'm willing to teach this class.
Tényleg ez az egyetlen oka annak, hogy hajlandó vagyok tanítani ezt a And it kurzust. really started when the lady showed me a video clip of her class learning haka from somebody who's never actually experienced it. Can you repeat it? I got shown a video by a lady who loves haka and had learned haka from a German man who went to Hawaii. But you were shown? So a lady She showed you? she showed me on her hand, on her cell phone. Yeah. Egy hakát, egy hakatanfolyamot, amit valaki mutatott neki, és olyan tanította, aki soha nem élte át, hogy miről szól igazán. Az már megvolt, csak nem értettem az elejét, hogy neki mutattak, vagy mit mutattak. Jó, Igen. Neki mutattak egy videót hakáról, amit olyan tanított, akinek fogalma nincs, hogy miről szól. And it was, I'm sorry, but I mean, my grandkids make that look like kindergarten. It's És neki úgy olyan volt ez a fickó, mint az óvodában lenne. I mean, there's adults and just like making noise and pulling out their faces, but there's no potency, no energy, no meaning behind their actions. Tehát, hogy mindenféle arcot fejeznek ki, meg mindenfélét csinálnak, de hogy nincs mögötte semmi energia, meg potenciál. But, you know, I've seen a lot of people now do the haka class, and at the end of it, they're doing haka with a lot of potency, a lot of meaning, and a great deal of joy. De most már sok embert látott ugye a kurzusokon, és a végén az emberek mindig nagyon örömteliek, és nagyon sok potenciált voltak hajlandóak használni. It just helps you to tap into who you really are and what you really are. Ez tényleg arról szól, hogy felfedezheted, hogy mi az, ami valójában vagy, és ki az, aki valójában vagy. Oh, I would have so much questions, but it's time. Nagyon sok kérdésem lenne, de idő van. Well, we can do this again. So, Oké, tehát csinálhatjuk ezt újra. so thank you, ladies. Köszönöm, hölgyek. Thank you. Thank you. Thank you, everybody, for coming on the Zoom. Yeah. Yay. Wow, really multinational. Tényleg nagyon multinacionálisak vagyunk. És köszi Zsofi a témát. Thank you, Zsofi, for the question. Oh, Timmy was on, but she's hiding herself. She's not Tim even is itt here. van, de elbújik. Thank you, Yeah. Sophie. Yeah. So thank you all so very much. And I hope this has helped. And I just really hope that in some way that we don't fear our anger, but just fear ourselves that we bottle it in, and even then let that go so that we can be free of fear. Reméljük, hogy segített, és elvesztem Zsófi segít, hogy elengedhetjük ezt a haragot és a félelmet, valójában azt a félelmet, hogy félünk a félelemtől. Ugye? Igen. Néha elmélázok, mikor hallgatom. Ja, néha én is így kikapcsolom a magyarul értő módomat. May I promote the next week event? Yeah. No? Okay, so since the Camino didn't work out like Greg thought earlier, he's coming to Budapest next week, and we will have a swap and a Haka intro night on Wednesday, and he's offering private sessions as well. So if anybody would like to join to the swap or the intro or both, or would like to have a session, just let us know. And we are really excited about that. And as soon as it's legal in Austria again to have a gathering of more than one person in a home, we'll organize one for here too. But at the moment, it's still not quite kosher. Szóval szerdán jön Greg hozzánk.
Magyarországra, és lesz egy csere, utána hakaintro, illetve lehet tőle privát kezelést kérni. Melyik napokon, Zsófi? Kedden és szerdán a csere előtt. Szuper. Úgyhogy, hogyha bárki szeretne jönni, akkor légy szóljatok nekünk. És nagyon örömmel látunk mindenkit. Thank you. Cool. Thank you so much. I'm going to turn the recording off now. Say good night to Facebook. Good night, Facebook. Good night, Facebook. Thank you, everybody, for coming on. It's really crazy. I had to There's catch up still with my recording. sleeves.